Gyere. Gyere, Manó, gyere. Ivány vagy. Gyere, sétálni. Kiszúrta a fuxomat. Hú, mi az? Mi az? Hú, de nagyon mi az? Figyelj, figyelj, csak. Mondom én. Hú, de fénylik. Az nem jön le. Az nem jön le. Na, sétálni. Sétálni, sétálni. Gyere, mama, gyere. Gyere, sétálni. Sétálni, gyere. Gyere. Itt. Gyere. Hú, de mi az? Hú, de mi az? Mennyi mi az? Mennyi az? Hú, mennyi van, mennyi. Kocka. Gyere, ma. Gyere. Menj a hátra. Gyere. Hopp, vigyázzál.